Tulajdonképpen ez nem kiállítás, hanem egy esti beszélgetés, ahol én beszélgetek. Valahogy így van, nem tudom ezt hogy kell hívni. A meghívón elég sok minden meg van pendítve, azokat megpróbálom betartani, tehát elmondom, hogy ezen a két képen mi történik és hogy. A kiállítás csak annyiból kiállítás, ez a dokumentumanyag, nem az én érdemem, hanem Galántai György, a tulajfőnöknek az ötlete, és nagyon szép, nekem nagyon szeretem. Többek között például a büféterembe kinagyították felségvel együtt ezen a bizonyos fényesadóbeli megnyitón 30 évvel ezelőtti fotón jelenlévőket, ami hát azért eléggé megrázó, mondjuk, hogy Barcsai Jenővel, Bódi Gábor meghalt családtagok, ilyen-olyan, és a még élő felismerhető barátaink, ezek az életlen vagy homályosnak látszó képek erről a fotóról itt. A meghívón ez a fotó szerepel, amiről fogok beszélni. Valójában ugye Galántai Györgynél ez az év a kontextus éve, és azt mondja, hogy az élményanyag, amelyben egy adott műalkotás keletkezett, amelyben értelmezhető. Tehát nem muszáj műalkotást kiállítani, nem kiállítás, hanem kontextus, műalkotásról való beszéd. Direkt vagy indirekt dokumentumokkal kiegészített eredeti művek. Ez az ő meghívó levele azokhoz, akiket meghív erre az éves programnak. Ezért olvasok fel. Hát itt direkt és indirekt dokumentumok vannak, ugye hangdokumentumot ígértem, és indirekt dokumentumok a fotók. A múlt vagy a feledésben ment értékekkel való kapcsolat, az értéken, hát ha az értéket nem is hangsúlyoznám, de a múlt és a feledésbe merül. A korosztályok és az élő távoli kultúrák kapcsolatos vagyunk. Na, erre hívott meg a Gyuri egy olyan levélben, amelyben megpróbál ugye befűzni, hogy jöjjek és tartsak itt mondjuk egy előadásszerű, vagy bármit, ami ezeknek a programpontoknak megfelel, és még egy ilyen Führer és egy ilyen csalogató szöveget idéz egy kollégától, Sugár Jánostól, aki legközelebbi kiállít, úgyhogy még az én anyagomnak a fele állítólag megmarad. Sugár János is csinálna egy kontextus kiállítást, és azt írja, azt a Gyuri elküldtek, hogy volt egy kiállításom egy olyan helyen, amiről nem is álmodtam volna, számomra a város legszebb és egyik legrangosabb galériája volt, írja Sugár János kollégám, barátunk, nem tudom, itt van-e. Nem kicsi, nem nagy, az első emeleten hatalmas udvar, emlékezetes kiállítások voltak itt, olyan hely, ahol a korábbi kiállítások kontextusa elevenen él, tehát a kontextus szó felmerül. Sajnos a helyet a Képzőművészek Szövetsége kapta meg, ahogy majd a műcsarnokot is megkapja, vagy mit az nem, és azóta nem történik benne semmi, ahogy majd ott is úgy lesz, nem tudjuk. Ráadásul bunkó módon Árkád galériának nevezték el, nem tudjuk a műcsarnokot hogy fogják elnevezni. Fényes Adolf tudtommal műgyűjtő és vasárnapi festő volt, hát ezt a művésztanár úr a főiskoláról nem jól tudja, nem egészen jól tudja. Hétfőn, kedden és szerdán is festett Fényes Adolf, csodálatos képeket, most láttam Linzben. 85. februárjában volt a megnyitó, Szőke Anikó tartotta, ez volt az első kiállítás megnyitója már, mint Anikónak, és kérésemre utalta Jovanovics egy korábbi munkájára, ami az egyik kedvencem és csodálatom tárgya, és a Fényes Adolf teremben volt kiállítva. Na most így befűztek arra, egészen megdöbbentem, hogy egy fiatal ember emlékszik az én művemre, és amire felolvastam, az is fontos, hogy ő szereti, neki mitosz, tetszik ez a terem. És majd később rátérök arra, hogy én mennyire utáltam ezt a termet. Ez azonban nem jelenti a nagy ellentétet, ez tulajdonképpen csak kor különbséget jelent, hogy a Jánosnak ez miért volt mitosz és csodálatos, és én a tárgy koncipiálásában benne van, miért nem szerettem, vagy mit nem szerettem ezen. Aztán ugye, hogy ilyen furcsán előkerült ez a tárgy, hogy egy kolléga emlékezik rá, Fabényi Júlia leközölte ezt a két fotót a most egy évvel ezelőtti szombathelyi nagy kiállításon, a Magyar Neo-Avantgard első generáció című kiállításon leközölte. Ezen nem csodálkoznék ezen a fotón, mert ezt azért már sokat közölték, ugye, de ő leközölte ezt a fotót is, ami számomra teljesen értelmezhetetlen fotó, és benne van ez a könyvben. Tehát mi az, ami 30 év után valami olyasmi, ami akkor egy napig volt érvényes, egyszer csak fölbukkan, hogy létezik, hogy nem felejtették el, nem is értettem. Tehát erről a fotóról és erről a műről, hát rendben van, ugye a meghívó is jelzi Nagy Ildikó értékelését, hogy ez mondjuk a magyar művészet, vagy legalábbis a plastikai gondolkodásnak a szimbolikus
az újféle klasszikai gondolat szimbolikus kezdete, rendben van, de mit értettek ebből? Ugye? Ezért vállalkoztam a Gyurinál, hogy a kontextust, az elmúló, vagy valakinek személyes emléket, de ami mégis arra a közösre vonatkozó, ami már vázolva lett, információval egészíti ki, mégpedig dokumentumokkal, ahogy a Gyuri ezt szintén javasolja, nevezetesen, hogy az a bizonyos elhangzó egyetlen anyag, az a bizonyos 5-6-7-8 perc, amit most föl fog csendülni, az a megnyitó, ami itt megtörtént, az dokumentum, mert hangdokumentum, soha nem lehetett hallani. Vannak, akik ott voltak, de teljesen furcsán értelmezik. Megkérdeztem olyanok, akik ott voltak, és abszolút mást mondanak, hogy mi volt ott, mint ami történt. Az igaz, hogy 1980-ban, hogy a meghívó szövegen, meghívó lapon rajta van, egyszer már mind a két dolgot bemutattam, ami ma elhangzik, ez a hangzóanyag. 80. január 2-án a Francia Intézetben, a Szegfű utcában úgy neveztetett, hogy kiállítás megnyitó 10 évvel ezelőtt, most úgy hívjuk, hogy kiállítás megnyitó 30 évvel ezelőtt, 29 évvel ezelőtt, és a vaszenének az Uraufführungja, az ős bemutatója volt a vaszenének, az most 20 év múlva egyszer még le lesz játszva. Most könnyebb lesz a dolgom, mert kiszámoltam, hogy legközelebb 2040-be kell, hogyha ezt tartom, hogy 2040-ben kell lejátszva a meghívót, és utána már csak azt hiszem, hogy 2090-ben vagy valahogy így van ez a logikai sor, és ha kíváncsi vagyok, hogy akkor emlékeznek el, vagy sem. A hanganyag, tehát én azt mondom, viccesen, vagy nem viccesen, hogy életem legjobb műve, és nem ez, amire a Nagy Ildikó azt mondja, hogy a magyar szólalő megújul, hanem ez a bizonyos rádióból kijövő vicc, vagy nem vicc. Miért, vagy hogy merem ezt tenni? Hát először is azért, mert azt gondolom, hogy megengedhető az árpulba egy kissé vicces, de nem olyan nagyon vicces ez. Nevezetesen azért, mert ezt átgondolva, hogy miért merem én ezt állítani, hogy az a bizonyos valami, ami most itt elhangzik az egyik főművem, mert valóban van néhány olyan művem, amik nem művek, viszont összeszedtem őket, és egy úgynevezett patafizikus műkatalógusban ki akarom adni, vagy össze akarom gyűjteni. Ez egy patafizikus mű én szerintem, és majd az, hogy mi az, hogy patafizikus vagy patafizikus mű, arra majd akkor rá fogok térni, ha elhangzott ez az anyag, és hogy mit értettünk mi erről Miklossal ez alatt, ezt ketten értekeztünk akkoriban. Ez a kiállítás megnyitó úgy kezdődik, nehézségekkel kezdődött akkor, 30 évvel ezelőtt, súlyos nehézségekkel, nevezetesen, hogy én kinyomtattam a közös meghívónkra Nádler Istvánnal, akit itt látunk, hogy Frank János megnyitja a kiállítást. Frank János itt áll. Pár perccel a kiállítás kezdete előtt, 1970. március 15, ahogy valahol most látom, nem tudtam pont, hogy ez március 15-én van, tehát 29 éve és 29 napja történt ez. Frank János kicsit gázlásosan közöttem, hogy János, akkor a megnyitó beszédet megírtad, és mondta, hogy tudod, ahogy szoktam, félig meg van írva, félig fejbe van, mondom. Az a baj, hogy ezt nem kellene elmondani, nem szeretném, hogyha nem sértődném meg, hanem az kellene, hogy a rádió gombot be kellene nyomnod, mert ott lesz egy rádió, és meg kell indítanod, de pontosan oda kell figyelnünk, hogy a közönség 7 óra előtt 1 perccel be kell nyomni a gombot, hogy a 7 órás esti krónikát meghallgassuk a rádióból, és a szünetjel, és utána az esti krónika hangozzék el. Frank János erre azt mondta, hogy hát oké, nem sértődött meg, hogy nem kell beszélnie, örült is, csak azt mondta, hogy ő nem tud megnyomni egy rádiógombot, neki mindig a felesége nyomja meg a rádiógombot, és ő is kapcsolja ki, tehát ő soha technikai eszközhöz nem nyúl hozzá. Ez az első nehézségem volt, ami egy katasztrófa volt a számomra, mert az, ami következik, annak az egyik útja, szeretném hangsúlyozni, ami történt, vagy amire a főművelnek adtam, senki semmit nem tudott róla. Tökéletesen egyedül csináltam, a kiállított társam se tudott róla, a Nádler István, mindenki, ezért vannak ezek az arcok, mindenki kívülálló volt, és Frank János nem tudta, hogy mit művel velem, ez majd ha elhangzik, kiderül, hogy mi lett volna, ha ő nem nyomja meg ezt a gombot. Ő azt mondta, mert világos, hogy ebbe a korban, 1970-ben, ő ezt egy popárt viccnek tekintette. Világos, hogy én bennem az első kiállításomkor kezdődött meg a kiállítás megnyitók gyűlölete, ezt a főiskolai növendékeim tudják, hogy nagyon utálom a kiállítás megnyitókat, és már az első kiállításomra is kiállítás megnyitó helyett valami mást akartam.
És tudják, a főiskolán is például csak kommentárt vagyok hajlandó tartani egy műről, vagy egy kiállítás, de nem kiállítás megnyitott. Szóval ez itt kezdődött, és hát ez a mai napig folytatódik. A második nehézségem az volt, amit majd csak az elhangzása után mondok el, mert akkor lehet megérteni, hogy egy másik tragédia is fenyegetett, hogy mindaz, amire én egyedül készülök hetek óta, és itt a megnyitom helyet lejátszom, az valaki szólt nekem egy 3 perccel 7 óra előtt, hogy nem biztos, hogy sikerülni fog. Erre oda mentem Erdélyi Miklóshoz. Oda mentem Erdélyi Miklós akkori legjobb barátomhoz, akivel ezt a patafizikus dolgot, ezt majd később elmondom, kitaláltuk, vagy őtől kaptam itt, és elkezdtük értelmezni, hogy mi az, hogy patafizikus mű, és én ezt az első patafizikus műremnek tartom, később, ha lenne idő, elmondok még néhány ilyen patafizikus művet röviden. Oda mentem Erdélyi Miklóshoz, és azt mondtam, Miklós, oda megyünk a rád, gyere velem a Frank Jánossal és Nádlerral, legyél a közelbe, ne vessz el a közönségbe. Ha megböklek, 7 óra után 40 másodperccel, az azt jelenti, hogy én nagyon nagy bajba vagyok. Miért lennél bajba? Hát ott áll a szó, mondom, ne kérdezz. Nagyon nagy bajba vagyok, ezt jelenti, és neked ott rögtön ezzel meg kell nyitni a kiállítást. Azt mondja, meg vagy őrülve. Hát oda van írva, hogy a Frank János nyitja meg. Az egész egy titok. Neked, hogyha én meglöklek, sajnos engem, ha haverom vagy, ki kell húzza, akkor elkezdett örülni, hogy tegnap este, amikor a Budapest szállóban reggelig piáltunk, miért nem mondtad? Hát mondom, értsd meg, hogy ez 2 percet tudom, hogy esetleg ez az. Na, hát szóval ezek az arckifejezések. Elérkezett 30 másodperccel 7 óra előtt, és Frank Jánosnak megígértem, hogy egy évi kocsmai számláját konyakkal és nagyfröccsel fizetem, nem tudom, hogy vettem a bátorságot, ez a komoly summa volt akkor, ha most életében először felesége engedélye nélkül megnyomja a gombot. Ő is azt mondta, hogy ő ki fog hívni a közönség közül egy kisfiút, egy kisgyereket, és hogy a popárt viccet, ahogy ő gondolta, hogy ugye egy popárt gag, hogy az avantgardok, az ipartervesek nem hagyják megnyitni a kiállításokat, hanem bekapcsolják a híreket. Hát ez világos volt, hogy marha klassz, egy igazi jó popárt vicc. Ő megcsinál még egy popárt viccet, hogy nem ő nyomja meg a gombot, hanem egy kisfiú. És én könyörögtem neki, hogy ne nyomja meg a kisfiú. Miért ne nyomja meg a kisfiú? Mondom, később megtudod, ha már 1 évig leírtad ennek a zárát, meg kell nyomnod. Frank János megnyomta a gombot, a rádió nem indult el, ezt is el kell mondanom. Mert közben eltekert valami. Ezt tényleg először mondtam el életemben. Akkor valaki ott az Erdély és Major János között hason becsúszott, mert rájött, ez egy elrejtett személy, akiről majd még fogok beszélni, oda ment a rádióhoz, és mint egy illegálisan, mert a Frank János tevékenységeként el kellett volna hangzani a krónika, a 7 órás hírek. Most azért még van 1 percem, és akkor pont úgy leszünk, hogy 29 év, 29 nap és órára ugyanaz. Na most el kell, hogy mondjam, hogy itt a Gyuriéknál olyan komplikált a technika, hogy délelőtt 4-szer próbáltuk el, abból 3-szor nem indult el. Úgyhogy most megint kíváncsi vagyok, hogy egy kisgyereket majd megkérek, vagy mit tudom én, van itt egy távirányító, amin viszont én nem látom a jelzéseket, tehát most vagy el fog indulni, vagy nem. Tehát ez a technikai személyzet bejött, és fölcsavarta, kiderült, hogy a Frank János jól indította be a rádiót, de ugyanazzal a mozdulattal eltekerte a hangerőt, nullára. És érdekes, milyen vidáma, ugye az utolsó az életem főleg, de ez így történt, és mind a mai napig ezt rajtam kívül nem nagyon tudják, talán egyszer-kétszer magántárságban elmeséltem, de még az sem biztos. Következtek a Rákóczi induló híres Tilinkó szünetjel, és megindult a Kossuth Rádió, ha most ez sikerült. Már baj van. Lekapcsolt és visszafordult. Várjál, számláló megy? Igen, megy. Biztos? Már rossz. Án van? Igen, most lenullázott és semmi nincs. Ez történt, ami a Frank Jánossal is történt. Most hol az az ember? Jó
estét kívánunk! A hírügynökségek jelentéseiből. Hazaérkezett a Fok Jenő miniszterelnök vezette magyar küldöttség Varsóból a kölcsönös gazdasági segítség tanácsának ülésszakáról. Gromyko szovjet külügyminiszter pár nyugat-német államtitkárral folytatta az előzetes megbeszélést arról az egyezményről, amelyben mindkét ország lemondana az erőszak alkalmazásáról. Az indokínai helyzetről tanácskoztak a nyugat-európai országok kommunista pártjai. Nixon közvetlen munkatársai külön tanácskozáson kértek támogatást az elnök pártjának szenátoraitól a kambodzsai támadáshoz. Goodell szenátor, aki maga is jelen volt a tanácskozáson, elmondta, hogy még a résztvevők között is csak egy politikus akadt, aki helyeselte a kambodzsai beavatkozást. A többiek mind visszautasították a közvetítési kérést, és elítélték a támadást. Ismét 2 tüntető diákot lőttek agyon az Egyesült Államokban. Jackson városban az éjszaka rendőrök támadtak a kambodzsai beavatkozás ellen tiltakozó diákokra. Egy diákszálló épületére tüzet nyitottak, mert onnan állítólag palackokat és köveket dobáltak a felvonulókat ütlegelő rendőrökre. 2 diák életét vesztette, 11 megsebesült. Líbia elismerte Kambodzsa nemzeti egység kormányát. Több összetűzést jelentettek a közel-keleti frontokról. A palesztinai ellenállók sikeres rakétatámadást hajtottak végre egy izraeli félkatonai település ellen. Egyiptomi és szíriai ütegek is izraeli állásokat lőttek. Izrael tüzérsége 2 jordániai falut támadott. Ezekben a percekben nyílik a Fényes Adolf teremben Nádler István festőművész és Jovanovics György szobrászművész kiállítása. Nádler István 4 régebbi és 8 új képpel, valamint szitatechnikával sokszorosított grafikákkal szerepel. A bejárattól balra haladva először a grafikai lapok láthatók. Beljebb az első vászonkép 200x120 cm, címe Mozgás. A hosszabbik falon lévő 3 azonos méretű 120x120-as kép témája a négyzetben alakítható formák. Az ablak után 120x200-as fekvőkép címe Alföld. A főfalon 4 darabból álló sorozat. 2 motívum állandó ABBA ritmusban való visszatérésével 180x130-as méretek, kazein temperatechnika. A készülék mögötti nagyobb kép címe Hommage à Vajda. Vajda Lajos tiszteletére festette a fiatal művész. A kisebbik 100x120 cm. Végül a bejárattól jobbra eső falon 200x150-es kép 1968-ból, a népművészetből ismert virágmotívum átfogalmazása. Jovanovics György egyetlen művet állított ki. Amit itt velem szemben körülállnak, alaprajzában megegyezik a Fényes Adolf terem első szabálytalan terének alaprajzával. Minden szöge és oldala pontosan követi a falakat. Magassága 90 cm, legnagyobb hosszúsága 6 méter, szélessége 3 méter. A nagy és a kis rész külső kerülete összesen 16 méter. Anyaga enyhén rózsaszínű gipsz, amely idővel fokozatosan veszti el színét, míg végül teljesen megfehéredik. Talán ezt most nem tudják érzékelni, de ha megnézik azt a felénkeső tetőrészt, ami a szobor nagyobbik darabjának a különálló kis résszel párhuzamos oldalán van, akkor egy egészen kis színbeli különbséget láthatnak a többi részhez képest. S ha megtapintják, még érezhetik, hogy ott nedvesebb a gipsz. Ezt a darabot ugyanis csak tegnap délelőtt öntötte a művész. És most, ha majd Frank János elzárja a készüléket, kérjük, hogy a kiállítást tekintsék megnyitottnak. Mi pedig folytatjuk esti krónikánkat. János, akkor légy szíves, kapcsolt ki. Hallgassák a tudósítóink jelentését. Szegedről Vas István Zoltán írt szót. Köszönöm, ennyi volt, meghallgattak. Ez a, most álljuk le, a János megértette, viszont egy évig fizettem a konyakját. Az arcokról szeretnék azt, és ha megengedik a műnek, ugye a főművemnek, a szerkezetét elmondanám. Ugye van egy olyan, mielőtt ezekre az arcokra rátérek, azt mondom, mert ezeket leírom a meghívóval. Leírja a Valentin meghívó, azt mondja, hogy miért tártja el a Miklós a száját. A Miklós ebben a pillanatban megértette, én már majdnem meglöktem őt, amikor a hangerőt felerősítettek, és az utolsó szünetjel elhangzott, és a rádió megszólalt. Én már emeltem a könyökömet, hogy Miklós vége. Ezért a Miklós eltártja a száját. A Major János, majd tovább megyünk az elemzésre, ilyen önelégül, az én vagyok, a Major János rövid, és elmondom, hogy miért.
Gyanútlan a Frank János és a Nádler, az is ide, és miért tapsol Tankos Iratok Károly? Na most ez egy kis csalás volt a szövegen, Tankos Iratok Károly idébb van, pontosan itt, ő Tankos Iratok Károly, kint ugyanígy látják a portréját, a drága Karcsi bácsának, akik talán itt ismertem, talán nem. Következő történt. Ebben a pillanatban, amikor a rádióban a hírek banális popárt vicce, amit nagyon élveztek, de hát mondjuk nem volt különösebb. Amikor ezekben a pillanatokban nyílik Nádler István festő és Jani Szobrász életet, Tankos Iratok Károly itt tapsviharba tört ki. Sose fogom elfelejteni, ugye ez a megnyitó utáni pillanatok, itt van Tankos Iratok Károly, végig itt állt, én pedig itt vagyok, épp Barcsai Jenővel és Szántó Piroskával és Dein Pállal beszélgetek, itt nem sokkal a megnyitó után. Sose felejtem el, hogy Tankos Iratok Károly eltapsolta magát. Tudni kell őróla, erről a drága kis emberről 1905-ben született és 80-ban 10 évvel később meghalt, hogy tulajdonképpen a Kassák, az avantgárd generációt tartozott, Galántai György majd gondoskodni fog róla, azt hiszem már gyűjti az anyagot, hogy a fiatalok is megismerjék. Egy nagyszerű avantgárd költő volt, ebben az időben ő is, mint annyian Mészői, Vörös Sándor, mások gyermekversekből élt, de hát mondjuk a dinamikus manifestum, meg hát szóval a képversei, szóval tényleg Párizsban neve volt, de itt nyomorgott velünk együtt, vagy az előttünk lévő neves öreg generációval együtt nyomorgott, és én megfejtettem azt a pillanatot, amikor itt ilyen kerélyen állok, hogy mégse buktam bele ebbe a vállalkozásba, hogy Tankos Iratok Károly az öreg eltapsolja magát, hogy te jó Isten, a rádió, szóval a nevünket nem lehet leírni a mai napig. Sehol, ha kiállítunk, ugye ez a kiállítás is, majd rátérek Sugár Jánossal való polémiámra, hogy ő ezt a termet szereti, hogy mi mit nem szerettünk ezen. Hát nevezetesen az, hogy mi ide büntetésből voltunk száműzve. Ez az úgynevezett önköltséges kiállítás, a tiltott, tűrt kategóriába tartoztunk. Ez volt a második önköltséges kiállítás, Bakimre, Konkoly Gyula kezdte ezt a legendás sorozatot. Meg kellett fizetnünk a teremőrnénit, a meghívót és a villanyszámlát, és akkor itt kiállíthattunk. Nem jelentett meg róla újsághír, stb. Tankos Iratok Károly az az öröm fogta el, hogy talán ebből kitörés lesz, hogyha a rádió bemondja. Viszont, ugye nézem a hangjáték szerkezetét, a szünettel, banális, nagyon fontos, majd elmondom, hogy mi volt a probléma vele. Hol is van a szerkezet? Azt mondja, az első bejelentés, hogy nyílik, ez csak egy olyan sikerélmény, ami után majd jön a következő kiállítás, vagy az időjárás jelentés. Azonban a szerkezet a második ponton megfordul, hogy olyan még nem volt, hogy elkezdi mondani, hogy a festőnek milyen motivumok vannak a képén, a hírekben, ugye? Tehát, hogy Nádler István, ezt még mindig jöhet a Kossuth, de miért beszélnek? Eddig a Varga Imréről és a Somogyi, és nem tudom kikről beszéltek, hogy megnyílik a kiállítás, Csók István kérdésen nyílik, de hogy milyen képet festett Csók István vagy Varga Imre, milyen szó, erről azért nem volt szó. Akkor kezdett el Erdély eltáltani a szállát, akkor ez talán nem a rádió. Amikor azt mondta, hogy itt előttem, akkor a majorra elkezdett röhögni hangosan. Tankos Iratok Károly viszont elmerevedett. Lelohadt, lekonyult, és látta, hogy ez sajnos nem a rádió talán. Tehát, hogy ugyanúgy le vagyunk tojva, csak hát akkor hogy van ez az egész, ugye? De minden esetre én ezt sose fogom elfelejteni, hogy a számomra akkor egy nagy öreg avantgárd, akinek ott valaki talán Szántó Piroska bemutatott, vagy Barcsai Jenő, vagy nem tudom hogy, egy nagyon szerény ember volt, és ugye furcsa módon az nem olyan név, mint a Barcsai, vagy a Vasistván, nem tudom mi, vagy Kassák, nem tudom miért, majd a Galántai kiállításában megtudjuk, hogy is a kiváló ember volt. Szóval ez számomra felejthetetlen ez a pszichológiai játék, ahogy így aztán amikor az volt, hogy ez itt nedves, ez itt elszínez, van benne tulajdonképpen egy elrejtett művészettörténeti utalás. Büszke vagyok rá, hogy mind a mai napig, akármilyen értékelést adott, akár még a Nagy Ildikó is, soha senki nem vette észre, hogy ez az egyik első mobil, egyedül akkor én már Haraszti István, édeske barátom, nem tudom, itt van-e példaképem a mobilba, a mozgást belevittem azzal, hogy elszíneztem halványan, amiről tudtam, hogy körülbelül pont a kiállítás ideje alatt fehéredik ki. Soha senki ezt nem vett észre, nem írta le, kivéve itt pedig mindenki hallotta, itt voltak jelen művészetről. Ez az effektus benne van, a halványodás és a kifehéredés, ami egy szándékos mozgás, a kémia használata, abszolút szándékos, soha senki nem történt. Tehát ez az egyébben a vicces szövegben benne van, a kikapcsolás, mint hogy ez így elhangzott, például a Galántai Gyuri, aki állítólag jelen volt, úgy emlékszik a mai napig, hogy a híreket bekapcsoltam. Tehát, hogy az emberek
emberek elfogadták, hogy azt mondja, hogy Frank János kapcsolódik, visszakapja a mai aktualitás a háború, Szentjogi Tamás kedvence, hogy 2 diák meghalt. Ezt nagyon imádtam mindig a hírekről, hogy milyen szerencsém, hogy ilyen hírek voltak aznap. 2 diák ugye meghalt, Líbia elismeri, nem, beszáll-e a háborúba vagy nem, erről van szó. És a végén Vas István Zoltán, aki ma már híres sportriporter, akkor még Szegedről tudósított, árvízi jelentés volt 70-ben, olyan nagy árvíz és belvíz volt, mint most. Az most már sajnos itt nem volt rajta. Na, hát szóval akkor elmondanám, hogy készült ez, hogyha szabad. Mikor elgondoltam, hogy fölmentem ebbe a terembe ezzel a megalázó helyzetben, hogy tűrt, azt mondták, nem vagyunk egészen tiltottak, az úgynevezett ipartervesek, tehát az iparterv, amiből rendőrségügylet bezárták, botrányok, Major János, Sinkovics Péter rendőrségi figyelmeztetésben részesítették, Konkoly Gyurának el kellett diszidálni, mert illegális volt nem volt impresszum a katalógusunkon. Mégis egy kegyet gyakoroltak felénk, és azt mondták, hogy a Fényes Adolf terembe, ami Sugár Jánossal ellentétben nekem, mikor oda fölmentem az üres termet megnézni Konkoly és Bak Imre kiállítása után, megnéztem ezeket az 5 szögűen, ezek mind paravánok, ez valamikor nyilván egy szögletes szoba volt, és ebből leválasztották a teremőrnénynek az öltözőjét, a képraktát, a képakasztó raktát, a nem tudom mit, és lett belőle az 5 szög, és elkezdtem gondolkodni, és valójában az a történet, amit lejátszik a Frank János és én köztem, és a popárt poén, és egy egész más patafizikus tett, ami ez a megnyitó, az lejátszódott bennem is, amennyiben én nem tudtam, hogy ide mit tegyek ebbe a terembe, de megalázva éreztem magam, hogy míg mindenki mehet a műcsarnokba, akkor még nem Beke László volt az igazat, hogy tévedés ne legyen, mehet a műcsarnokba az állam pénzén kiállítani, nekem még a meghívót is magam kell fizessem, és a barátaim megaláznak, a teremőrnénit kell fizetni, és akkor egy 5-szögű marhaságba kell nekem valamit letenni, ami összezárul, aztán mit tudom én. És akkor úgy gondoltam, hogy az ötletemet, ami az lett volna, hogy Nádler Istvánt, aki akkor nekem egy milliárdosnak tűnt, mert volt egy öreg Volkswagen cserevonara, az autójáról veszek egy alufólia formát, amit kikasírozok, egy jó könnyű, kettévágom, és az ablakon behúzom a Rákóczi úti Fényes Adolf terembe, leteszem a terem közepére, és ezt egy ilyen krisztosan leterítem, és ezt leöntöm, és majd ott lesz egy autó gipszel függönyeimmel letakarva a terem közepén. De az 5-szögű terembe sehogy se illott, mert 5-szögű autót akkor még nem terveztek, és akkor elkezdtem gondolkodni, és ezzel sikerült tulajdonképpen az a tovább, hogy hát itt csak a termet tudom megcsinálni. Ez annyira hülye terem, hogy ezt a termet meg kell örökíteni. Ezzel tudtam, hogy a művem soha többet, soha sehol másút nem lesz érvényes. Ugye erre hivatkozott a szöveg, hogy a művet ide behozom, és összerakom, azt nem tudtam, hogy pontosan fog-e stimmelni, mert egy alaprajzot vettem, és aztán ide többet nem léphettem be, mert más kiállítás volt, és elmentem a pincémbe, és naponta egy oldalt öntve, egy olyan 36 nap alatt összeállt a dolog. A kint látható dokumentációs fotókban látszik a pincém, a felit tudtam összerakni. A felit összeraktam, akkor azt lebontottam, másik felit is összeraktam, de hogy ez a kettő pontosan összetalálkozik-e, és a beígért 2 méteres távolság a falaktól létrejön-e, ezt nem tudtam, 1-2 kapot kaptunk a felépítésre. Valóban odaszállítottam tervtaxival, Nádler István segített, és összeraktam, és passzolt. Így készült a szobor, így keletkezett a szobor, és a tervem az volt, hogy minthogy utána itt többet nem érvényes, illetve sehol sem érvényes, de hát meg kell csinálni, mert hát nem tudom miért. Az volt a tervem, hogy ugyanazon az útvonalon fölteszem egy tervtaxira, a Rákóczi úton, és visszamegyünk az MK-hez, majd a körúton ki a Borárostéri hídra, a Petőfi hídra elmegyek, megkérem Erdély Miklóst, hogy milyen 8-as, az nem szuper, szóval a legegyszerűbb kamera, akkor még nem volt videó, és akkor még nem volt Balázs Béla, és nem volt filmezés, a Miklós már csinált ilyen a kertbe, ott voltak ezek is próbálkozások a filmát. Én a tehertaxis lesz, ami lesz, börtön, számüzet, nem tudom mi, Gulágsziget, megállítom a taxist a híd közepén. Itt vagyok a legmesszebb emberektől és rendőröktől és a párttól, és a híd közepén, ha a Nádler segít, a 36 elemet, amennyiből ez áll, leadatom magamnak és bevágom a Dunába. És elképzeltem, hogy a Borárostéri hídról, de a másik oldalon kellene, nem a jobb oldalon, hogy megyünk át, ezt még nem tudtam, hogy oldom meg pontosan, mert a Duna folyásával egyezően a szél irányba bekénének, lebegjenek a lapok egyenként a Dunába, és tűnjenek el a Dunába, de erről, amit lefotóznak, azt én kijutatom nyugatra, vagy át kicsit, mert kb. Ez volt az életünk. De szerintem az nem lesz semmi. Ez sajnos mind a mai napig nem valósul meg, ugye, mert nem dobok be a Dunába, azóta se. Ugyanis Erdély Miklós azt mondta, hogy ez egyszerűen, szóval ez vicces, hogy a Miklós az akcionista és patafizikus társam, azt mondta, hogy ez túl szép, ezt nem engedi eldobni. Mondtam, hogy ne hülyéskedj, hát mit érzeleksz itt?
Ez a koncept, hát ez sehol máshogy nem érvényes. Aztán nem akkor is, ő beszélt a Pista papával, hogy fölállítja a kertben náluk. Most életem egy első komoly kompromisszum a művészeti tekintetben, hogy ehhez hozzájárultam. Ennek az eredménye az, hogy ott egy fantasztikus akciósorozat lett, a Miklós ott a muskátlikat bűvölt, a Baksa, a Kex együttes odajött és zenélt, marhára nem értették ezt a szobrot. Szerintem utálták is, de különben nagyon szerették a Miklós meg az egész minnyájunkat. Van egy nagyon szép fotó, ami ott kint egy keretes, plastikus képpecskébe van. Van egy kedvenc kép, amikor a Miklósék almafája körül félig van kész a mű. Egyébként párhuzamot lehet vonni a műről, amit mind a Galántai Gyurinak az érdeme. Én azon kívül, hogy ezt a két fotót elmagyarázom, és itt beszélek, nem akartam itt semmi mást. Ő megcsinált ezt a fantasztikus dokumentációt, ami nekem nagyon érzelgős, ez a meghalt rokonaim, öcsém, apám ott van, mások, Barcsai Jenő, akik még ott van. Ő megcsinált ezt a dokumentációt. A mű keletkezéséről készült fotó a pincébe, ugyanúgy néz ki, mint az összeállításkor, illetve mint az Erdély Miklós kertjében, amikor a jobboldali rész félig össze van rakva. Ez az a híres fotó, amikor az Humanité Dimanche-ban megjelent a kelet-európai avantgardról, illetve a magyar avantgardról egy külön szám a vasárnapi kulturális mellékletébe az Humanitének. A magyar avantgardról, amiről mi nem is tudtunk, 5-10 évvel később tudtam meg, ahol teljes oldalasan ezt a fotót közölték, a Miklós kertjébe a félig összeállított asztal. Azért van ott most úgy, ami egy későbbi iparkatalógusnak a része. Tehát a Miklós azt mondta, hogy álljon ez itt a kert, ezzel sok mindent fogunk kezdeni, és szépen lassan elrohad az időbe, mint gipsz, és tényleg ez 1-2-3 évig eltartott, és akkor lassan nem tudni, mi lett vele. Ez lett a történet. Én a Dunába akartam dobni. Hogy keletkezett azonban a meghívó? Úgy éreztem, hogy ha a mű ilyen, hogy egy újfajta gondolkodás jelent, illetve magát a termet ábrázolja, ugye hát ma tele vagyunk installációval, nincs szoba, de valójában hát ez az egyik eredet, csak akkor ezt environmentnak hívtuk, ez klasszikusan akkor mindenki, aki nyugatra jutott, environmentnek nevezte. Ma ez a szó átment installáció, ennek története van, ezt meg lehet magyarázgatjuk néha a Körösényi Bekével. Komplikált, hogy ez mitől változik és mit jelent. Ekkor egyértelműen environmentnek hívtuk, vagyis környezetműnek, a környezetről szól, hogy egyetlen és arról a teremről szól, vagy bármiről, hogyha nem itt készült volna, vagy nem ilyen lett volna. Azt gondoltam, hogy ennek nem lehet az, hogy a szokásos beszédet elmondják, mit mondjon az István képeiről körülbelül lehet beszélni úgy, ahogy én ezt ide bele is fogalmaztam a Konkoly Anna főbemondó szájába. De mit lehet mondani erről? És úgy gondolom, hogy ezt én nem mondhatom, ezt mondja a Kossuth Rádió. Szóval ez csak úgy lehet, hogyha ezt az új ökörséget nem mondhatom el szegény Frankjadóval, vagy akárkivel, hanem, és akkor elkezdtem gondolni, hogy mi lenne, ha ezt a Kossuth Rádió mondaná. És gondoltam, hogy nem sok esélyem van rá, próbálkoztam, de nem ment. Akkor eltároztam, hogy de én ezt valahogy mégis úgy csinálom, mint hogy a Kossuth Rádió mondaná. Volt egy ismerősöm, énekeslány barátom, akkor, aki a harmónia vokál énekese volt, tehát napi munkahelye volt a rádió. Megkérdeztem, hogy össze tudná hozni egy főbemondóval. Ezeket úgy hívják, hogy főbemondók. Ezek szent nevek, ezeket az államvédelmi hatóság védi. Ez egy nagyon veszélyes akció volt. Most kb. Elmondom. Rudi vagy Tolnajotó érteni fogja, a fiatalok nem fogják érteni, Sándor Andris is érteni fogja, fiatalok nem biztos, hogy érteni fogják. Ez egy nagyon veszélyes akció volt. A főbemondó az egy védett fogalom egy országban. Sztálinnak volt egy főbemondója, aki arra volt tartva, hogy vnyimánye, ha háborút megnyertük, nem nyertük, megtámadtak bennünket, ezt nem lehet manipulálni, ugye? Hogyha én ezt elkezdem, ugyanis van egy ős példa erre, hogy a Sztálin miért vigyázott, és az én patafizikus művelnek is van egy ős mintája. Orson Wellesnek a híres, a világháború után a New Yorkban csinált egy rádiójátékot, és New Yorkban pánik tört ki. Abban az volt, hogy riadóval a német V2-esek elérték New Yorkot, és mindenki menjen, és New Yorkba agyontaposták az emberek egymást, és az csak egy rádiójáték volt. Ugye? Szóval, na most ezzel nem lehet játszani. A főbemondó Bátonyi György, mind hallják a hangját, ugye, ezt még a fiatalok ismernek, ma is működik. Konkoly Anna a hölgy, a rádióknál ugye szabály, egy férfi, egy női hang, nagyon össze van válogatva. Ezeket államvédelmi hatóság viszi haza, viszi be a rádióba, mind a mai napig. Ma nem úgy hívják, hanem valahogy más, adórendőrség, Orbán Viktor, vagy nem tudom, hogy hívják, szóval valami más, de ezek nagyon védett dolgok. Bátonyi György hajlandó volt velem találkozni, ez az őrült művészvilág, imponált neki, mint egy színészeti főiskolát végzett, és akikből nem lesz színész, mondjuk, ugyanúgy, hogy a művészetben sok más szakmai restaurátor, szóval ő belőle az gyönyörű hangjával bemondó lett, de voltak olyan ambíció, hogy ő még azért szavalhatna, vagy mit tudom én, és akkor egyszer csak azt mondja neki a barátom, hogy
szeretne vele találkozni egy neves magyar avantgárd-művész, és meg kéne nyitni a kiállítását. És vállalkozott rá. Találkoztam vele a múzeum kávéházban, a rádió közelében, leült és kiengedte a hangját, hogy hát nagyon megtisztelve érzi magát, és akkor milyen szobrokat csinálunk, és mondtam, hogy hát az a helyzet, hogy ugyanaz volt, mint a Frank Janóval a problémám, hogy az a helyzet, hogy nem nagyon kéne szabadon beszélni, azt mondja, miért ő nagyon tud, ő jó foga, ő ért a művészetet, és nagyon szereti a szobrokat. Mondta, hogy az a helyzet, hogy az mind meg lesz mondva, hogy mit kell csinálni, csak az ön hangja nekem az egy kincs, és hogy azt meg lehet-e venni. Azt mondta, hát azt nem lehet megvenni, mert annyi pénzem nekem nincs, neki ez tilos, hát hogy képzel? És nem tudom hogy, amikor elmondtam, hogy azt akarom, hogy az aznapi híreket úgy elmondja, de nem tudom hol, és nem tudom, hogy lehet ezt tekinteni, hogy az én megnyitom így hasson, akkor azt mondta, hogy ezt technikailag nem lehet megoldani. Akkor elmentem technikusokhoz, azt mondták, hogy valamit ki lehetne találni. És akkor Bátonyi Györgyöt újra fölhívtam, találkoztuk, és azt mondtam, hogy föl lehetne ezt venni, akkor még csak szalagos magnó volt, és lejátszanánk, de az aznapi híreknek kell lenni, tehát ami 16 órakor ami 14 órakor más volt a beosztás, tehát 4 órakor voltak hírek, annak 7 órakor el kell hangozni ugyanúgy, csak aztán át kell abba menni, hogy Nádler István Kazein Temperatechnika. Azt mondta, hát és hogy csináljuk? Úgy, hogy fölveszünk magnóra. Azt mondja, de hát én nem mehetek be a rádióba, mert az tilos. Ő pedig nem jöhet ki, őt állandóan megmondozzák, ezek az iratok, amit a főszerkesztő pártitkár híreket lead, utólag aztán láttam, beleírva piros ceruzával, tintával, ezek abszolút védett dolgok. Különösen egy ilyen háborús helyzet volt, itt arra súlyos probléma volt, hidegháborúsan az egész a hírekből is kiderül. Hát ez nem lehet. Nem tudom hogy, de befűztem őt, azt mondta, hogy ez neki a fejébe kerül, és ez hihetetlen, de akkor viszont nagyon drága. Életemben először gazdag voltam, Nádler István a társam se tudott az egészről, mikor az egész lezajlott, azt mondta, hogy kifizeti a felét, de nem fogadtam el, mert életemben először pénzhez jutottam, a vadonatúj zakomon is látszik, amit csináltattam, Konkoly Gyula öccse csinálta, aki egy csodálatos szabó volt, szegény meghalt. Az volt az ára, hogy egy profi hangstúdióba kellett vonulni, ami akkor még csak egy volt. Embertelen pénz volt. Bátonyi Györgynek annyi volt az órabére, mint nekem az egész évi akkori keresetem. De én azt akkor megkerestem, véletlenül gazdag voltam, mert Makovec Imre barátom a Lakner Lászlónak, meg nekem egy nagy munkát szerzett, ilyen murális munkát a Várba, a halászbástyán, és épp meggazdagodtam, a Lakner is, meg én is. Rengeteg pénzem volt, 150 000 forint, ami akkor a havi 1500 forintból éltem, szóval. És azt mondta, hogy ki tudom fizetni ezt a órát, azt mondta, de a stúdiónak a bére 10-szer annyi egy órára, mint az ő órabére. Azt mondtam, én azt is kifizetem. Akkor elmentünk a stúdióba, mert azt mondta, azt nem lehet, hogy ezt egy magnóra én a Tekla vagy a lengyel magnómra fölveszem, ez röhelyes lesz, ő nem járatta le magát, hogy beindul a rádió, és azon ott van az ő recsegős hangja. Ez csak azon a profi színvonalon, ahogy ők csinálnak hangfelvételt, és ami a rádióból egyenesen jön ebbe a készülékbe. Összeismerkedtem és megoldottam, elmentünk, embertelen pénzt kértek, és az időpont fix volt. Azt mondtam, hogy 15-én délután a 4 órás hírek után, 4 és 5 között, ez 10 perc volt, nekem le van foglalva, egy hónap előtt ezt lefoglaltam, és Bátonyi György kijön, és kicsempészi a hírpapírokat, amire azt mondta, hogy ebbe nem értem, hogy miért csinálta meg, de azt mondta, hogy ez egy abszolút életveszélyes dolog, hogy a hírcetliket, amit mindig a hírek előtt még odatolnak, és a pártitkár még beleír, és cenzurázza, fölolvassa. Utána közölte, ha ez meg lenne, akkor technikailag még mindig nem megy, mert a szünetjel, az Magyarországon egy titkos védett egyetlen egy szallagos tekercs, ami akkor még nem volt technika. Most ezt se fogják érteni sokan. Ezt Ferencsik János minden évben egyszer a zenekarával lejátsza a Rákóczi-Indulónak ezt a részét a rádiónak, fölveszik szallagra, és körülbelül 8-10 hónapig játsszák, és figyelik, és akkor elkezd nyúlni. Akkor Ferencsik János az Operaházban, vagy az Állami Hangversenyzenekarban megint tudja, nagy pénzt kapnak, hogy jönnek a rádiótechnikusai, ávósok jönnek velük, mert nem szabad manipulálni a rádióval. Pont erről van szó, hogy a rádióval és a szünetjellel nem szabad manipulálni. Ez egyetlen egy tekercs, amit akkor így és így Ferencsik Jánossal együtt és élő zenekarral együtt megújítottak. Azt mondta, hogy a hírek hagyján, de a szünetjelet kihozza, mert ha ő profin fölmondja nekem ezt, amit én itt csináltam. De én a rádióból ráveszem a szünetjelet, akkor a hülye is megérti, hogy ez csalás. Azt mondta, úgy nem vállalja, szakmai hiúság volt benne. Mondtam, hogy Bátonyi úr,
még megemelheti a gázsiát a duplájára, ha kihozza a szünetjelet nekem. Azt mondta, akkor azonnal felakasztják. Ha azon lebukik, az kész. Ha ő kihozza a szünetjelet, akkor csak olyankor hozhatja ki, megnézi a műsort, hogy nincs közben szünet. A 7 órás hírekét. Nem vicc, ezeket mind el kellett intézni. Azt mondta, hogy ha szünet van, akkor ő lebukik. Nem volt, akkor ilyen volt. Kihozta, és hangsúlyozom, senki az égvilágon az egészről nem tudott, ez teljesen titok. Azt mondta, hogy ha egy embernek erről szólok, akkor az egészet lefújja és letagadja, hogy valaha találkozott vele. És akkor a következő történt. Megegyeztünk, hogy a stúdiót lekötöm, előleget kellett fizetni. Kicsempészte az iratokat, annyi idő volt, hogy leültünk, és én a híreket megszerkesztettem. Tehát azt, amit én még hallottam és a rádióban felolvasott, azt elkértem, és ebből én csináltam magam egy kellemes, tehát lehetőleg néger diákot öljenek meg benne, stb. Szóval, ami nekünk fontos, ezt összeállítottam, nem mindent nem akartam, hogy rajta legyen, és akkor odaérkeztünk ahhoz, hogy Fok Jenő, ezt délben mondták, Fok Jenő magyar miniszterelnök, Moszkvába tárgyalt, gondolhatjuk, hogy miről tárgyalt ugye Moszkvába, ultimátumokat adott a Szovjetuniónak, ugye. Varsón keresztül Lengyelországban még elmegy üzen, amit a Brezsnyev üzen a Varsóba, és onnan hazajön a magyar miniszterelnök. Na most ez délben bemondta, hogy elindult Moszkvába Fok Jenő. Azt mondta, hogy ha este, akkor mondta, hogy a múlt időt jelen idővel kell változtatni, 7 órára ideér a repülő. Mondom, akkor megérkezett a Ferihegyi repülőtérre Fok Jenő miniszterelnök, azt mondta, ez nem megy. Mondom, miért nem megy? Azt mondja, ezt a hírt hagyjuk ki, mondom, nekem a miniszterelnök kell. Szóval nekem az anyagom, akkor erős, ebben van egy miniszterelnök. Azt mondja, ha a repülő köd miatt eltérítették, és csak holnap száll le, és Prágába éjszakázott, és ő bemondja, hogy megérkezett, fogja venni, akkor őt abban a percben kivégzik, ez bárki ugye innen elárulja. És akkor mondtam, hogy akkor mit lehet csinálni? Azt mondja, semmit sem lehet csinálni. De akkor már ott voltunk a stúdióban, és minden le volt kötve, és este 7-kor nyílt volna a kiállításom. Akkor megint megemeltem az árat, és azt mondta, hogy egy módon hajlandó erre, hogy nekik a számuk a pagodába a hírek előtt őket 2 ávos beviszi egy fülkébe, ahol teját főzhetnek, de semmi más, a családjuk azt a telefont nem tudja, ők akkor 5 percig koncentrálnak a hírekre, mert lehet, hogy a Kádár János beszélni akar, hogy megtámadtak meg. Szóval ez tényleg így van a világ minden országában a úgynevezett főbemondókkal. A párja, Konkoly Anna volt, az végig nem tudott a dologról, hanem ő csak azon a napon hozta ki a rádióba bemondani, az csak eltette a pénzt, de az egészről nem tudott semmit. Bátony azt mondta, egy módon lemehet a műsor, ha ezt a számot fölírja nekem egy papírra, itt, amíg együtt van, megtanulom, utána eltépjük és megjegyzem. Este 7 perccel, pontosan 7 perccel a hírek előtt fölhívom őt, ő az Annát kiküldi WC-re, és a pártitkárt is, mert nem gyanakodnak különben, és fölveszi a telefont, ha cseng. És bemondja, hogy megérkezett-e Fok Jenő. Ha megérkezett, és jelen idejű a rendes hírek is, akkor lemehet ez a különben már jelen időben fölvett magnószang, amit mindjárt meg fogunk csinálni. Ha ő azt mondja, hogy nem, akkor megeskedett rá, hogy följelent és elvitett, ha én nem tartom be Betszóra azt, hogyha ő azt mondja, hogy nem, akkor most itt tartottam, hogy nekem 5 perccel az egész előtt dölt el, hogy 1. Frank János megnyomja a gombot, 2. hogy a titkos telefon, amire nekem ki kellett csempésződnöm a Rákóczi útra, mert itt nem volt telefon a tűrt támogatottaknak. A Rákóczi útról a tantusszal odaszóltam a fejbe tartott számra, ami nekem nem könnyű, mert a saját számomat sem tudom megjegyezni, akkor is nehéz volt. Titokban a körmömre fölhívtam Bátonyi Györgyöt, és megbeszéltük, hogy nem beszélünk. Csak azt mondtam, hogy igen, vagy nem, és azt mondta igen. Letettem, és fölrohantam. És abban a percben odajött hozzám a technikusom, az a bizonyos, aki azt mondta, hogy Gyuri, 1 órával a Fényes Adolfba, az 1 órával a megnyitó előtt engedtek ide föl. Neki meg kellett azt csinálni, hogy a mi felvett szallagunk, amit akkor hoztam, profi minőség, rádió, szupertechnika, az egyetlen hely az országban, ami a rádión kívül a Rákóczi úton egy stúdióban fekete box volt, meg mit tudom én. Azt betesszük egy magnóba, de ennek a Kossuth Rádiónak kell megszólalni. Egy igazi rádió, ami ott. És ezt neki, ezen a titkos, a Nádler képe mögött, egy hangparlán le kellett hozni, de a műszaki szoba nem itt volt, hanem azon az udvaron, amit Sugár János említ, az első emeleten is van egy udvar, és hátul kaptak egy valamilyen volt WC-t, ahol a teremőr némnek a kabátja volt, meg a technikai részlet, és onnan egy fél órán belül a hangnak a rádióba, de úgy, hogy a rádió azért rádió maradt, tehát a Petőfit lehetett kapcsolni, azt mondta, hogy ez technikailag egy napos munka, ő nem tudja, hogy ez neki sikerül-e most. Ha már ennyi minden benne van, akkor próbáljuk meg, és még mindig azt gondoltam, hogy senki nem tud semmiről, és akkor volt az, hogy kb. 10 perc előbb odajött, hogy Gyuri,
ki kéne próbálni, mondom, ezt nem lehet, tele van már a terem, nem tudjuk kipróbálni. Akkor azt mondja, akkor az 50-50, azt mondja, ő összekötött minden, de próba nélkül, ugyanaz van, mint itt, próba nélkül, ő be fogja adni a hangot, nem tudja, hogy valamilyen jelzéssel a Frankian, és figyeli az órát 7 óra előtt, nem tudom hány másodperc a Frankian benyomja, és ő a magnót rávezéli a rádióra, ami addig egy rádió. De hogy jön-e a hang vagy sem, azt nem meri garantálni. És ekkor mentem oda az Erdély Miklóshoz, ez egy kicsit sok, szóval ez az 5 faktor, lesz egy banális hülye megnyitó, amit nem is az mond el, aki rá van írva a meghívóra, de én már Frankianhoz nem mertem menni, mert az már egy akkora égés lett volna, ugye, és a Miklós volt az egyet, akivel megbízhattam, hogy ő kivárja ezt, hogy a könyökömmel meglököm-e vagy sem. Ugye? És ez történt, hogy a Frankianon megnyomta, kiderült, hogy minden rendben volt, csak nem jött hang. És akkor ezt valahogy nem tudom honnan, a Zimonyi Attila, a technikusunk, később az egész magyar avantgárd mindig ő volt a technikus, Szentjobi Tamástól örököltem, ő csinálta meg az első technikát a Fizikai Kutatóintézetben, a híres Szentjobisféle, amikor majdnem megfulladtunk benne a kén égetetésénél, ott már kellett technika, és ő találta ezt a Zimonyi Attila zseniális elektrotechnikus rácot. Attila megérezte, hogy valami baj van, mert ő beadta a hangot, és látta az impulzusokat, de látta, hogy benne nincs reakció. Bejött, és ott a lábak között oda ment, és rájött, hogy egyszerűen a hangerő le van véve. És az egész nekem akkor egy fél évi fizetésembe került szünetjel már lemaradt. Szóval az utolsó Tilinkó hangok voltak, mert az elúszott azáltal, hogy nem volt hang. Csak az utolsó egyetlen jelzés jött be. Szóval a végén átment a dolog az abszurdba, és hát ezt most akkor elmondtam. A Tankos Iratok Károly benne van, utólag beszéltünk vele, az enyészetnek számít, tehát nézem azokat, amiket beígértem a meghívón. Hogy mi lett a műsorsa, azt tudjuk, Erdély Miklós kertjébe ment tönkre, holott én nem így akartam, és hogy mi a patafizikus mű. Tessék? Tényleg még meg van a hóban. Nem, hogy akkor elmondom, az egyik koncertmű, amikor először koncertművet Magyarországon a svájci televízió itt fölvett, négyünkkel, Erdély Miklós, Power Gyula, Szentjobi Tamás és én Erdély kertjébe. Kijött a svájci televízió, akkor még rendes filmfelvevővel, azt mondta, hogy csináljunk valami koncertművészetet, mert a svájci televízióban lesz egy műsor, kelet-európai koncert. Tél volt, január, nem elfelejtettem, de Rudi most szólt. Ez a mű ott állt Erdély Miklós kertjébe, az egész város hófehér volt, és a kertben a fehér szobor, és rajta egy 10 centis fehér hóréteg. Fantasztikus volt. És akkor én azt csináltam, amit a svájci TV fölvett és leadott. Mi soha életünkben, akkor még nem tudtunk nyugatot fogni, soha senki magyar ember nem látta. Én azt csináltam, hogy kimentem a hóba, a Power bent egy pseudo dolgot csináltam, Miklós már nem tudom mit csinált, a Szentjobi nem tudom mit csinált, nem emlékszem. Dokumentációt nem kaptunk, hanem csak az operatőr működött. Én a asztal tetején, gyűlölöm ezt a szót, hogy asztal, de annyian úgy írják le fenomenológiailag, hogy hát kénytelenek elvállalni egy letakart asztal. Végig húztam a kezemet a hóba, majd gipszet kevertem, és ezt a hónyomot beöntöttem fehér gipszet. Tehát minden visszaállt, fehér lett, a nyomba a fehér gipsz fehér. Mindaddig, amíg a hó el nem olvadt, mert a hóban lévő nyom pozitíven, mint fehér gipsz ott marad. A mai napig megvan üvegvitrínben, ezt valahogy is átadtam. A Rudi emlékeztet a téli felvételre, de néhány év alatt természetesen elkopott is el. A patafizika az, hogy Erdély Miklós ezelőtt nem sokkal, de már az második iparterv után mindennapos konyakozásunk és lázas nyugati hírek, művészet. Jön egyszer izgatottan a Miklós a konyakozás a Budapest szálló presszójában, mint minden nap, hogy nem tudom pontosan, hogy kint volt épp akkor Párizsban, az életrajzában tudjuk, hogy az a rövid utak akkor Párizsban 69-ben voltak, vagy 70 elején. De van egy hír, hogy a művészet nem csak még az underground sem minden, hogy mű és művészet és hírnév és siker, hanem van egy fajta dolog, mondta ő, amit hallott most, szerintem akkor rövid idővel kint volt Párizsban, ami a legérdekesebb. Nem a művészettel törődnek, egy-két nagy öregről van szó, olyanok, mint Duchamp, Magritte, aki még akkor talán élt, vagy ezzel nem sok előtte. Nagy öregek, akik már azon túl vannak, hogy hír meg mű. Olyan tevékenységbe fogtak, olyan dolgokat próbálnak kreálni az egész földet áthálózva, akkor még internet se volt, ez tévedés ne essen, akkor ezt földet átfogni, azt jelentette, hogy egy levél 2 napig ment mondjuk New Yorkból Párizsba, vagy mit tudom én, egy hétig. Ezek az emberek, de Duchamp biztos benne volt,
különböző akciókat, olyan műveket, nem műveket, olyan dolgokat művelnek, amit senki nem tud, hogy van, tehát nem arra mennek, hogy nevüket nem adják hozzá, megtörténik és a világ megváltozik, de erről nem sokan tudnak. Én ennek azt a definícióját adtam, szóval a fő példa, ez maradt meg bennem, hogy valószínű, hogy Konok Tamástól, párizsi festő barátjától, akivel ugye a főiskolás korszakában, amikor Csernus, Kondor Samu odajártak. Én Csernus műtermében Párizsban Konok Tamást megismertem, de most Konok Tamás, aki jó barátom és félig hazatelepült, például ezt elfelejtettem ő rajta ellenőrizni, hogy ez a bizonyos, nem tudtam, hogy lesz ez az estém, hogy ez a bizonyos hír, ez valóban tőle jött-e a Erdély Miklós részére Párizsba, és beszélte meg vele a Miklós, hogy és ezeket patafizikusoknak hívják, akik a következőt csinálják. Többek között belecsempésztek egy helyesírási hibát a kanadai alkotmányba. És mi a Miklóssal reggelig konyakoztunk a gyönyörtől, szóval mi iparterv, meg a terem alaprajzát, egy helyesírási hiba. Mondjuk a magyarban az kéne, hogy ne legyen benne hiba, de ezt én különben megcsináltam. Szóval van 5 vagy 6 patafizikus művem van, most jutott eszembe, az egyik különben ez, a Vastzene is kilóg, mind a kettő kilóg, mert mégiscsak kiállításon szerepel. De az azért jó, hogy senki se tudja, hogy ez műnek számít, hogy a Gyuri elfelejtette, hogy ez nem sima Kossuth hírek voltak, Kossuth rádió hírek voltak, aki pedig ott volt, csak hát akkor még túl pici volt szerintem. Állítólag Körösényi Tamás is élt már akkor, ő látta ezt a kiállítást, nem is akarom elhinni, mindig mondja a kollégám, hogy Nájzen itt volt. Az egyik, semmi más nem maradt meg bennem, mint ez, hogy egy hiba a kanadai alkotmányban. De ez nem úgy, hogy a kanadai képviselők, vagy politikusok, vagy hatalom. Tehát én azt a definíciót adtam magamnak, hogy beavatkozás hatalom nélkül az életben és a világban. A művészeti technika, sőt a Dada technikája, csak most már nem úgy, mint a Dadában, mert azért a Dadaista adott arra, hogy az ő balhéját Berlinben, azt mint Dada Fesztivált ugye a mai napig katalógusokban benne legyen, hanem a Duchamp-ék túlléptek, hogy még az se érdekes, hogy benne legyen a Dada katalógusban, nem is így nevezte, hogy Dada, hanem valószínű hogy a metafizikusról, Sándor András Bátornak nem sikerült fölírni, nincs ilyen szó a szótárban. Patafizikus, metafizikus, pata nincs, csak bató, a hibás, a beteg. Mi a patafizikus szerinted? Sándor Andrást kérdezem. Ez az Isten, hogy szerintem nincs is. A Duchampék találták ki. A pata, és attól fogva mi a Miklóssal ketten titkos patafizikusoknak tekintettük magunkat, az volt a célunk, hogy bizonyos dolgokat csináljunk, amit nem lehet érteni, nem is tudják, hogy van. Az egyik ilyen volt ez. A köznapi, én még találtam ennek egy átszellemültebb, fellengzősebb verzióját, ami növendékeim tudják, ez tényleg egész korai fiatal koromat nagyon vezérel, a Hamvas Biránnak ez a híres hírnév nélküli nagyság, a hírnév nélküli nagyság, a Remete, aki 40 évig kimegy, és aki minden kitalál, amit kitalálta a Remre, de nem érdekli, hogy a neveben monográfia szülessen róla. Ez az igazi valójában, én azt mondom, hogy ez az igazi. És ez a furcsa szabadkönyvesség, a patafizikusok erre törekedtek, és hát mi amikor teljesen oda voltunk ezért. Én azt gondoltam, mikor ezt megcsináltam, ha nem beszélgetünk erről, akkor én ezt nem találtam volna így ki, és későbbi bizonyos tetteim, amiben ilyenek vannak, hogy fényesadóan a Vastzene és egy kicsit patafizikus találkozás, életem első és egyetlen találkozás a Tandori Dezsővel, egy patafizikus tett, beleavatkozás egy opera előadásban, a Don Giovanni előadását megváltoztattam, a nézőtérrel ülve. Ezt szívesen elmesélném, mert ez sokkal nagyobb teljesítmény, mint ez. Nem viccelek, ez a fő patafizikus művem, csak nem tudom, hogy belefér-e, az fontosabbnak tartom, mint ezt a... Azon kívül egy törvényszöveget, mert ezt tudtam, hogy a kanadai szöveg, én a magyar törvényekbe beleírtam valamit, ez megtörtént, tényleg. Nem voltam képviselő, hanem nagyon komplikált és nagyon közvetett úton, ugyanúgy, mint ahogy ezek a Duchampék csináltak, hogy senki nem tudta, hogy ezt valaki csinálja, de a dolog megtörtént. A rektorunk nyugdíjban mellett dicsekedett vele, hogy benne van a szövegben, nem tudta, hogy ezt én. Valamint például a Kálvária, a főiskolában lévő Kálvária rendbehozatát és rendbetételét elhatároztam, hogy patafizikus módon megoldom, tehát 40 millió kellett volna hozzá 8 évvel ezelőtt, és ezt megoldottam, megszereztem, nagyon komplikált módon, ezt is elmondhatnám, ugyanezennek a technika alapján, hogy anélkül, hogy hatalmam lenne, hogy rektor lennék, hogy pártbőrösen, megvolt a 40 millió, aláírták és elkészült volna, mindenki volt dolgozva, hogy külföldről milyen követ hozunk, hogy a Kálvária többet ne essen szét, de akkor elutaztam külföldre, és 94-ben emiatt Horn Gyula hatalomra jutott, és az első kormányülésen a pénzügyminiszter kihúzta a világkiállítási büdzsét. Én nem voltam világkiállításpárti, de a program a világkiállítás keretekében megépült volna a Kálvária. Teljesen úgy, hogy mindenféle ismeretség és minden nélkül egyfajta ilyen
patafizikus technológiával azt is sikerült elérni, szerencsére abból se lett semmi. Tehát mind a kanadai alkotmányban is az van, hogy tulajdonképpen hibát csempésztek bele, szóval nem muszáj feltétlenül hasznot hajtani, hanem meg kell mutatni, hogy a köznapinak, az avantgárd technika is erről szól, tehát a művészetben is, a köznapinak a hálója, a mindennapi, annak az nem muszáj úgy legyen. Ezen a hálón lehet részt ütni, és lehet másképp csinálni a dolgokat, és ez tisztán akarat, és vele, szóval sok nicsei egy kicsit, tehát ez veszélyes is, de még azt kellene megmagyaráznom, hogy milyen komikus volt, amit itt idézek, hogy az Erdélyi Miklós, mikor ez az egész lezajlott, és becsukta a száját, és azt mondta, hogy oké, ez megtörtént, és megértette, és soha többet nem kérte számon, hogy miért fenyegettem, hogy mindent megértett a Miklós, és azt mondja, hogy hát természetesen az abszent volt, azt mondja, másfél perce volt, és ott magában megfogalmazott egy rohadt megnyitót, az első pillanatban látott szobrot, és hogy nem értette ezt, hogy követhetek el ilyen hibát, de fölkészült, és nem hánytorgatta a szememre, hogy én egy ekkora sokkot okoztam, meg ezt mondta, ugye, hogy hát ezzel elértük a világszínvonalat, a kettő együtt szerintem, hol mondta ezt? Képtelen vagyok, ha már ez itt le van írva, nem jelent ez meg, nem művészettörténetkönyvekben. Én speciál szerényen ott voltam a kertjébe, és Parancs Jánosnak mondta, tehát van rá egy tanú, Parancs János elkezdte hergelni, Parancs János, mint tudjuk, a magyar műhely törzsgárdában a legvadabb, legavantgardabb alapítója, szerkesztője tulajdonképpen a magyar műhelynek, és amikor én Párizsba kerültem, ő épp hazajött, tehát én kint nem ismertem meg Parancs Jánost, de a Nagypali és Pap Tibor azt mondták, hogy az igazi vagánygyerek, az igazi avantgárd köztünk, a Parancs János volt, az viszont hazament, nem tudni miért. És akkor hazajöttem az Erdélyi Miklós kertjében, megismertem Parancs Jánost, a Miklós neki mondta ezt, hogy hát most már mi, mert Parancs János akkor tulajdonképpen egy klasszikus konzervatív költő lett érthetetlen módon. A Miklóssal nagy vitái voltak az avantgárd és a művészet. És a Miklós mondta, hogy de, ilyen, és hogy a magyar műhely első díját ezért kiharcolom a Paliévnak. És mikor a Miklós ezt mondta, hogy ez a világszínvonal, akkor Parancs János ott, a jó barátom mind a mai napig, fölállt az asztalhoz, fölszözágta a szalvételtes poharat, és elrohant a világáró harbérből, én meg ott szerényen tűrtem, és azóta is nagyon jóban vagyok vele. Tehát ezt innen idézem, tehát ez nincs leírva, de hát megesküszöm, mivel egy élőtan van rá, hogy hát ezzel hergelte a Miklós a Parancs János, és tényleg akkor kim volt Párizsban, és akkor az lett, hogy az első a Kasságdíjat alapították, és Szent Jobbé, és hát én kaptam meg ezt a Kasságdíjat, ami hát embertelen nagy dicsőség, nem is jelentett meg róla újsághír. Ez volt a kitétele például. Na, szóval ezt akartam elmondani, most jön egy másik technikai nehézség, hogy le kellene játszani azt a vaszenét, ami vasbeton szövet. Na, mi az, hogy vasbeton szövet? Tulajdonképpen most népnevelői kötelességemet teljesítem, hogy Galántai György programját népszerűsíteném. A Gyuri úgy találta ki ezt a fantasztikus programot, hogy először is hosszú szövegeket ír a meghívóra, azzal a meggondolással, hogyha valaki nem jön el, valamit már kap. Tehát nem az van ott, hogy XY festő megnyitja Kós János. És akkor, ha nem megy el, semmit se tud, ha eljön, akkor vagy meg tud valamit venni. Azt mondja, aki ezeket a kontextus meghívókat megkapta, eljön, vagy ha nem jön el is van fogalma, hogy Power Gyula, vagy a Marredora növendékei mit gondolnak, mert oda tesz egy teljes oldalnyi szöveget. Ő most úgy gondolta, hogy Sugár János idézett levele, Sugár János akar csinálni ezután, és ezt most akkor bejelentem, egy kiállítást, amiben az én művem rész, állítólag, ezért a Gyuri nem szedi le az egész képanyagot, hanem csak annyit, amennyi Sugár Jánosnak kell. Utána viszont Janes Péter barátom, aki véletlenül itt ül, csinálna a következő programot állítólag, és a Galántai György eszméje szerint a kiállítások, mint a fogaskerék egymásba kapcsolódnak, tehát mindegyik kontextus darab az előzőből még valamit visel. Janes Péter itteni szereplése az lenne, hogy ugyanezt a bizonyos vasbeton szövetet bemutatná Sámsondi Kis Béla nevű zseniális magyar építész világzseni, egy nagy patafizikus szerintem, terveit, csodálatos rajzait, amiből már közölt néhány lapot például a magyar építészetben, de az nem jön annyira, mint amikor ezt az ember látja. Ez itt mind ki lesz állítva, felhívom mindenki figyelmét. A fogaskerék annyira működik, hogy én Sámsondi Kis Béla zseniális tervei szerint halála után megépítettem azt a műtervemet, aminek a hangját fogjuk itt most hallani. Onnan tudtam, hogy van Sámsondi Kis Béla, hogy Erdélyi Miklós itt pár nappal előtt, vagy pár héttel, vagy ezután pár nappal, vagy évvel, szólt nekem, hogy te szegény vagy, meg a padlásteredben nem lehet téglából építeni. Van egy zseniális magyar találmány, ez Sámsondi Kis Béla, összehozlak Sámsondi Kis Béla élő
tanítványával, és az majd tervez neked egy könnyű épületet, és akkor talán mégis lesz műtermed. Ez így történt. János Péter is nagy értője ennek a fantasztikus Sámsondy-féle zseniális művészeti szerkezetnek, ez több, mint művészet. Én így megépítettem azt a művet, aminek a építés közben a vasbeton szövet, azért hívta a Sámsondy Kis Béla szövetnek, mert nem bordás vastag vasakat használt, hanem tényleg nagyon drága, hidegen húzott, vékony vasszálakkal dolgoztam én is. 4 méteres szálak, 3, 4 és 5 mm-es szálak. Gyönyörű, finom egyenes szálak, Péter ezt tudja, hogy mi. Ezekkel kell vasalni, a 2x2 centis üregek vannak a betonnak, tehát nincs egy nagy monolit. És ez, mikor a építést 4-5 évig egyedül építkeztem, csak a betonöntési, 2 hetenként a betonöntésre jöttek oda a barátaim, halhatatlan nagyok, olyanok, mint Csiki Tibor, Erdély Miklós, Hence Tamás, itt van, ő még élő, halhatatlan. Jöttek önteni, segíteni azon az egy napon, és észrevettem, hogy a kiálló vasak, amik 50 centivel túlálltak egy öntési rétegen, mikor véletlenül meglöktem őket, csodálatos hangot adtak ki. És akkor rohantam le én a Primitív Reporter Magnumhoz, és fölvettem azt a zenélést, amit ott rögtönöztem, nem is lehetett használni a munkakesztyűt, padlástérben, féllábon állva az állványon, egyedül nagyon rossz hangtechnikával. Fölvettem egy zenét, ami érdekes módon felkeltette Wilhelm András és az egész új zenei stúdiónak a tagjait, Vidovszky, Jenei, Wilhelm akartak ezen zenét csinálni, azt mondták, te őrült, hát ez őrült klassz, és marha jó a hangszer, akkor mi jobbak vagyunk, mint te, csinálunk ezzel zenét, gyere, hol van ez? Az a baj, hogy sietnem kellett és bebetonoztam. Mert hát tényleg nem tudtam megállni, és mire ők mind összejöttek volna, hogy profik csináljanak ezzel zenét, az én vasszálaimmal, akkor sajnos tovább kellett menni. Az utolsó teremben, megint Galántai György érdeme, az utolsó teremben 3 felvétel van a hangszerről. Úgy, ahogy építem, a zsaluzat és a beton és a szövetszerkezeti elemek, mindez a 7 centisek, amiből lognak ki a vasszálok, amint zenélek, egyszerűen rögtönzés, 4 tétel, amit utána aztán bebetonoztam. Az utolsó kép a kiállításon az a kép, ami az én műtermem, ahol piros ceruzával be van jelölve, hogy a fal melyik része az a zene. Oda van bedermedve a betonba a vasszene. A vasszene az tulajdonképpen halotti zene, meghalt emberek, most lesz a probléma, ezért ezt Manuel föltesszük, ugye most nincs benne a kazetta. A vasszene, vagy vasbeton szövet zene, egy rögtönzés, tehát nem egy nagy érték, de mégis művemnek gondolom, és hát mondom, 19 éve a Francia Intézetben volt az ősbemutató, egy elég gyenge változatot, az eredeti fönti felvételt mutatom, tehát elnézést kérek kapcsolási zajokért. De ezek a zajok fontosak, mert a legvégén megy el a 49-es busz a házunk előtt, tehát az itt benne van. Wilhelm András a Bartók Intézetben csinált egy profi változatot, problémásabb zajokat kivágott, és a 4 tételt világosabban egymás mellé tette. Én nálam durva kapcsolások vannak, mert közben azért a betont is kellett kevernem. Tehát nem nagyon profi, de mégis zene, vagy mégis vállalom, mindegy zajt, 4 tételre oszlik. Für Edith, aki akkor meghalt, egy ismerős, Für Alexander, aki akkor meghalt valaki, Für Elise, a Beethoveni Für Elise, innen van, és Für mich, ez én lennék. De a 4 tétel, a hangnem az nincs, hangnem nincs benne, hanem vasszene. Most kéne a technikai segítség és talán fény, és ezzel vége, ez azt hiszem 5-6 perccel.
49-es busz elment éppen, és ez volt. Köszönöm szépen!